Sziasztok, az én nevem Gyula Attila, és ebben a videóban most meg fogom nektek mutatni azt, hogy hogyan tudtok Facebook hirdetést feladni a legújabb Facebook rendszer szerint. Ugye ez állandóan változik, pontosan ezért mondom azt, hogy a legújabb Facebook rendszer vagy Facebook beállítás szerint, mert egész egyszerűen ez már nonsense, amit szerintem legalábbis a Facebook per pillanat művel. De oké, térjünk a lényegre. Az első ugye az, hogy itt rákattintotok erre a kis háromszögre, itt a jobb sarkában, és megnyomjátok azt, hogy hirdetések létrehozása. Én ugye már elkészítettem egy elkapó oldalt, konkrétan én az elkapó oldalamat, amelyet a Landing Page Monkey-val készítettem el, azt fogom hirdetni. Ehhez az elkapó oldalhoz én hozzárendeltem valójában már egy linket www.online-business.net néven, és én konkrétan ezt szeretném hirdetni, ezt a www.online-business.net linket, hogy azok, akik rákattintanak az én hirdetésemre, őket ide terelje el ugye a hirdetés, és kattintsanak erre az én elkapó oldalamra, ha érdekli őket a dolog, iratkozzanak fel, és onnantól kezdve automatikusan a rendszer már dolgozik. Ebben az esetben meg kell, hogy nyomd azt, hogy webhely látogató számának növelése, tehát erre kattintasz rá. Itt kiválasztod azt, amit tehát szeretnél népszerűsíteni. online-business.net, ugye az én esetemben ez a honlap. Beírod a te saját honlapodat, ez nem muszáj, hogy ilyen domain néven rendelkező honlap legyen, lehet clickup.ph is, tehát Landing Page Monkey-ba készítettek a oldalt, de lehet más is, hogyha te hozzá tudod ezt kötni egy domainhez, akkor kösd hozzá, ha nem tudod, akkor pedig keresd meg, és én tudok neked ebben segíteni. Kampány neve, hát itt hagyhatod akár ezt is, az én esetemben ez, tehát az elkapó oldalnak a címe, kattintás weboldalra. Itt ő automatikusan, mivel nekem USA dolláros fiókon van, felajánlja ugye az Egyesült Államokat, de én nem az Egyesült Államokba szeretnék hirdetni. Ha már neked van egyéni célközönséged, akkor nyom rá tallózás, és itt ki tudod választani. Én most csináltam újat, ugyanis 180 nap, tehát 6 hónap után elévül az a célközönség, amelyet létrehoztál. Nekem volt egy 20 pár ezres célcsoportom, és az egész egyszerűen lement 60 emberre. Úgyhogy csináltam egy újat, FGX Hungary, és most már ezzel a célcsoporttal fogok majd, illetve ezzel a célcsoporttal fogom majd a bejegyzésémet közé tenni. Ez egyenlőre láthatod még kevesebb, mint 20 ember, tehát még butaságon a célközönséget úgymond célközönségnek hirdetnem, sőt nem is tudnék, mert túl kicsi. Pontosan ezért beírom azt, hogy Magyarország, tehát Magyarországon szeretnék hirdetni, illetve beírom azt, hogy Románia, még Romániában is szeretnék hirdetni, tehát ez az a két ország, ahol én most per pillanat a hirdetéseimet célzom, és láthatod, hogyha ezt így hagyom, hogy csak Magyarország, Románia, akkor itt potenciális elérés az 12 millió ember. Én nem akarok 12 millió embernek hirdetni, csak azoknak akarok hirdetni, akik például magyarok, tehát itt most be kell állítani azt a néhány dolgot, ugye néhány kritériumot, amely kihathat a te hirdetésedre. Látod, hogyha kiválasztom azt, hogy magyar, akkor a potenciális elérés az leesik 3.700.000 emberre. Tehát ez igen különbözik ugye ez a szám. Itt az életkort azt ki tudod választani, ezt te rád bízom. Én 24 éves kortól szoktam 65 pluszig hirdetni, ez így 2.900.000 ember, de ha gondolod, hogy nem annyira komolyak a fiatalabb emberek, hanem gondolod, hogy szeretnél mondjuk 30 vagy 30-on felüli emberekkel dolgozni, akkor választi akár, hogy 30-tól 65 pluszig. Én most kiválasztom ezt a 25 év, tehát 25 éves kortól 65-tön felüli emberekkel szeretnék dolgozni, illetve nekik hirdetek 2.800.000 ember. Érdeklődési kört én most itt nem fog beírni, de be tudsz különben írni, amit csak szeretnél, tehát konkrétan be tudod azt írni, hogy
MLM, multilevel marketing, cégneveket, most nem fogok cégneveket itt felsorolni, de ide be tudod azt írni. Én nem fogok most ilyen beírni, napi költségkeltet viszont meg fogok adni, és ez a napi költségkelt ez $5 lesz most ebben a hirdetésben. Itt be tudod állítani, hogy a hirdetéssorozat menjen folyamatosan mostantól kezdve, vagy be tudod állítani a kezdő és a záró dátumot. Én arra szoktam tenni, hogy induljon rögtön, és majd amikor én megállítom, akkor álljon meg. Kattintás webhely hivatkozására, fizetés a megjelenések után én nem azt szoktam használni, hogy megjelenések után, hanem a kattintás webhely hivatkozására, fizetésre hivatkozásra való kattintás után. Tehát az, hogy megjelenik, én azért nem szeretnék fizetni, de viszont azért, hogyha valaki rá kattint arra, tehát ez már potenciális érdeklődő, azért viszont fizetek pénzt. Itt, hogyha rákattintasz, akkor be tudod állítani a licit összeget. Láthatod, hogy itt ajánl egy összeget, tehát az én esetemben most 0,09-től $0,20. Ez attól függ, hogy hányan hirdetnek ezekbe az országokba, onnan, ahonnan éppen te hirdetsz. Én itt általában maximumot szoktam kiválasztani, nem muszáj, de én azt szoktam kiválasztani, tehát 0,09-től 0,20. Bírsz egy középösszeget is venni, mondjuk 0,15, azzal se lesz semmi problémád. Ez itt be van állítva, hirdetés sorozat neve, hát ez most lehet például online. Vagy lehet, mondjuk az én esetemben FGX Press, Bushines, mondjuk így FGX Press Business. Az előbb próbáltam több képet berakni egy hirdetésbe, és én nekem az nem tetszik, úgyhogy most egy képet fogok betenni a hirdetésbe. Itt ki tudod választani a képet, hozzá tudod adni, fel tudod tölteni, ide kattintasz erre pluszra. Én már kiválasztottam itt, hogy hirdetés, elkészítettem ezt a képet. Az új kép, most itt azt írja, hogy 1200-628 képpont, de néha viszont azt írja, hogy 600x600-as legyen ez a kép. Hogyha többet teszel fel, tehát több képet, hogyha raksz fel, akkor ez 600x600-asnak kéri, hogyha egyet raksz fel, akkor pedig látod, átalakította 5-8-4x392-esé ezt a képet, tehát átalakítja, nincs ezzel semmi probléma. Itt kiválasztott, hogy melyik oldalon keresztül, tehát Facebook oldalon keresztül szeretné ugye hirdetést feladni. Én most ki is választottam, hogy az FG Express Hungary-n keresztül, és akkor ide most ugye beírod a fő címet, amit már az előbb megszerkesztettem, de ez biztos, hogy hosszú lesz, így van. Pontosan ezért inkább ide fogom másolni ezt a szöveget. Így. Oké. És főcímnek pedig berakom azt, hogy már szinte mindenki erről beszél. Azt hiszem, hogy ez így pont kifér. Nem fér ki. 25 karakter. Már... Hát akkor legyen már mindenki. Már mindenki erről beszél. Én most ezt adtam meg, ez egy úgy nézem, hogy ez is hosszú. Igen, ez is hosszú. Tehát 25 karakteres lehet a cím. Ez egy kicsit szerintem gagyi megoldás, de viszont ez van, ez határozta meg a Facebook, ebből kifolyólag, hát ezt be kell ugye tartani. Találjunk akkor most ki valamit. Betesszük azt, hogy mindenki erről beszél. Mindenki erről beszél. És ez úgy nézem, hogy el is fogadta. Oké. Mindenki erről beszél. És ide a speciális beállítások megjelenítéséhez írhatsz egy 200 karakteres, tehát 200 karakterből álló szöveget is. Tehát ha te nem szeretnél ide fölrakni, mert én úgy tudom, hogy nem kötelező, igen, nem kötelező, akkor ide rakhatsz alul a szöveget, és az itt fog megjelenni. Figyelj csak! Tehát fönn nem lesz szöveg. Látod, fönn nem lesz szöveg a hirdetésedben. Itt viszont lesz egy főcím, tehát erre mindenképpen szükséged van. A világ egyetlen teljesen globális üzlete, most ezt mindjárt ki is javítom, arra, hogy termékalapú, a
típú üzlete, amely akár 100% otthonról is végezhető. Kattints a képre, vagy írom inkább úgy, hogy a részletekért kattints a képre. Részletekért kattints a képre. Így. Oké. Na, akkor ennyi. Itt mást végül is nem kell, hogy beállíts. Meg tudod nézni, hogy milyen a mobileszköz. Hírfolyam, asztali verzió jobb oldalra. Az úgy nézve, hogy nem jelenik meg. Illetve a célközönség hálózatának így jelenik meg. Azt nem tudom, hogy az asztali verzió jobb oldali oszlop, ez miért nem jelenik meg, de lényegtelen. Ez a lényeg, hogy ezt feladtuk. Most itt még meg tudod nyomni azt, hogy megrendelés ellenőrzése, meg tudod nézni azt, hogy kinek adtad, hova adtad, mennyiért adtad, és megnyomod azt, hogy megrendelés elküldése. Rendelés megtörtént, ellenőrzés alatt, megnyomod azt, hogy folytatás. Erre általában 10-20 percet kell várni. Ők ugye azt írják, hogy 24 óra, 24 órán belül ellenőrzik, de általában ugye eltájba, tehát így, ahogy én adtam fel, 4 óra körül, 3-4 óra körül adott fel, akkor ez 20 perc, hogy ezt elbírálják, hogy megjeleníthető, vagy nem megjeleníthető, ugye ez publikusan a Facebookon. Úgyhogy röviden ennyi, remélem, hogy tudtam neked ezzel a videóval segíteni, látod, hogy ez nem egy nagy dolog egy ilyen hirdetést feladni, de hogyha ezt először csinálod, akkor én úgy gondolom, hogy tudtam neked ezzel a videóval segíteni. Köszönöm a figyelmed, hello, szia!